Így nézett ki néhány hónappal ezelőtt a Kölcsey tér. Rendezetlen, foltokban füves terület, rozog a padok és töredezett aszfalt. És így néz ki most. Szép, hangulatos sétányok, virágok, új fák és új burkolat teszi igazi közösségi térré, a város vasútállomáshoz közeli részét. Ez a park szolgálja az itt lakók kényelmét, és a vasúttal, illetve autóbusszal érkezőket is itt fogadja Cegléd város. Ezért is nagyon fontos volt, hogy ezt a teret megcsinálták, és átadásra kerülhet. Köszönöm szépen ismételten polgármester úrnak, és köszönöm szépen Cegléd városnak, hogy lehetővé tette a park felújítását. A megújult Kölcsey térre rá sem lehet ismerni. Mostantól fiatal családok és az idősebb korosztály is jól érezheti itt magát. Az elmúlt hónapokban végzett munkáról a polgármester Takács László beszélt. Több mint 700 négyzetméter burkolt felület került kialakításra, új térvilágítás, közvilágítást valósítottunk meg. Megújítottuk azt a tér ivókútját, ami régóta itt van. Új fák kerültek kihelyezésre, több mint 1000 cserjét és 3000-nél is több évelővirágot ültettünk el a téren. Levendula, bíborkasvirág, kúpvirág, árnyéklilium, páfrány és gyöngyvirág is helyet kapott a téren. Gyepfedést és öntözőrendszert is kialakítottak. Új padokat és 8 díszkandelábert is elhelyeztek. A tér bejáratánál egy mutatós információs pont áll, ahol a város látványosságairól tájékozódhatnak a Ceglédre érkezők, illetve a város múltjáról is kaphatnak ízelítőt. Ezen az információs ponton kapott helyet Orisek Ferenc fafaragó felajánlásából a tér névadója Kölcsey Ferenc portréja is. A tér két oldalában 18 új parkolót alakítottak ki e-töltőállomással együtt. A felújítást a város saját forrásból 30 millió forintból fedezte, és még nincs vége a fejlesztésnek, tette hozzá a polgármester. A jövőben itt nem fejeződtek be a munkák, hiszen a lakossági igények figyelembevételével szeretnénk a téren további funkciókat kialakítani. Bízunk benne, hogy az elkövetkezendő időszakban az önkormányzat forrásai ezt lehetővé fogják tenni. A polgármester köszönetet mondott a Városfejlesztési Kft-nek, a Várva Kft-nek, valamint a kivitelező cégnek a szép és szakszerű munkáért. Takács László reményét fejezte ki, hogy a megszépült tér elnyeri a ceglédiek, valamint a városba érkezők tetszését.